Taxi, taxi. Jó reggelt! Hová megy? Jó reggelt. A repülőtérre kérem. Szálljon be! Tegye a borondot hátra! Utazik valahova? Igen, Amerikába repülök. 2 hétre. Nyaralás vagy munka? Nyaralás. Szeretnék pihenni. Ó, szuper! Mikor indul a gépe? 11-kor. 9-ig ott szeretnék lenni. Nem probléma. Időben ott leszünk. Elnézést, uram. Mennyibe kerül az út? 3000 forint. Megérkeztünk. Jó utat kívánok! Köszönöm. Viszontlátásra.